Beszélgetünk arról, hogy vajon a méregtelenítés, ami egyébként nagy divat volt, maradt és lesz is, szóval valóság vagy csak egy ezoterikus diskurzusról van szó? Stefanis Csaba kérdezett. Van-e szüksége a testnek méregtelenítésre? Van. Végül is tavaszon leginkább, de hogyha valaki gyógyszert szed, akkor állandóan. Mert a májat károsítja a gyógyszer, és én például szedek gyógyszert, és akkor minden este veszek be májat és olajat, tehát ami méregtelenít. Így, hogy ezt használja, ezt a szert, érez valami megtisztulás jelleget, tehát ön szerint van eredménye ennek? Szerintem van, mert ha megyek laborba, akkor nem mutat ki károsodást a májam, mert az orvos már aggódott amiatt, hogy esetleg károsodni fog a májam a gyógyszerektől, de nem. Testgyertyázás, lábfürdő, amely kiszippantja a káros anyagokat, bázikus fürdősó, böjtölés, csak néhány a méregtelenítési eljárások közül. Ezek többek között azok, amelyekről más a véleménye orvosok egy jelentős csoportjának. Ők azt állítják, az összes ma divatos méregtelenítő kúra hatalmas átverés, méregtelenítés ugyanis nem létezik. A felkínált gyógymódok a néhány száz forintos teáktól egészen a több tízezres méregtelenítő kezelésekig terjednek. Határt csak a pénztárcánk szab a kúrának, no és az emberi hiszékenység. Ezen orvosok mondják azt is, amikor valaki nagyon tudatosan, nagyon zölden él és méregteleníteni akar, akkor az nem fog menni, hiszen a méregtelenítőként meghirdetett módszerek garantáltan nem hajtanak ki mérget a szervezetünkből. Igyekszem egészségesen élni, tehát olyan szempontból így igyekszem magam tartani, de ha lehet, akkor egy ilyen légkúrát szoktam csinálni, így méregtelenítés gyanánt. És az hány napig tart? Ahogy kedvem van, tehát így nem szoktam magam ilyen szigorú szabályokhoz kötni, hogy most egy hétig vagy ilyesmi, de 5 nap azért az úgy jó. Méregtelenítés fogyaszt rengeteg energiát ad, ez dióhéjban a méregtelenítő lébőtkúra a rajongók szerint. A kutatók szerint azonban túl sok értelme ennek sincs. A méregtelenítési mozgalom semmivel sem hoz kevesebb pénzt, mint a fogyni vágyók elkeseredettsége. Teljesen érthető, hogy e köré is hasonló iparág szerveződött, fogalmaznak a kutatók. 5 napig kibírja, hogy csak folyadékot iszik és nem eszik szilárd ételt? Igen. Nem fáj tőle a feje? Nem, de mondjuk én elég sok gyümölcsöt, meg zöldséget eszem, meg amúgy is sokat szoktam leveket inni. Tehát vagy narancslevet facsarok citrommal, grapefruittal, vagy almalevet, vagy répalevet. Sőt, most az utóbbi egy évben rászoktam arra is, hogy turmixolok, tehát zöldeket, salátalevelet, ahhoz répát, almát, banánt, és akkor felhigítani vízzel, és ezt meginni. És komolyan mondom, egy ilyen literes ivólétől, amiben mondjuk beleteszek magokat is, mert hogy olaj is kell, akkor az már laktat. Tehát így délután 2 is simán el van vele az ember. Az emberek nem Einsteinnek, mondta dr. David Colbert a New York Times újságírójának 2010-ben, amikor a saját emésztőrendszerén tapasztalta meg a lébőjtkúra árnyoldalait. A kutató azt mondta, a legtöbbjüknél a lébőjt kimerül abban, hogy almalevet meg narancslevet isznak egy hétig. Ezzel az erővel nyugodtan tarthatnának csokoládé diétát is. Körülbelül ugyanannyi cukrot juttatnának a szervezetükbe, állítja a tudós. A tisztítókúrák persze nem teljesen haszon nélküliek, bár James Dillard, a Columbia Egyetem professzora szerint ez a pozitív hatás elsősorban pszichológiai jellegű. Az emberek imádják a megtisztulás gondolatát, és szeretik a tisztító ritusokat. Nagyon erős lélektani hatása lehet annak, ha valaki hisz benne, mondta. És ez már önmagában kedvező hatással lehet az egészségre. Mit szokott érezni egy ilyen kúra után? Ha az ember csak zöldségen élne, és javarészt nyers koszton, akkor sokkal fittebbnek érzi magát és frissebbnek. Tehát nekem volt egy fél év, amikor kipróbáltam, hogy csak nyers koszton éltem, és csak leveken. Elég kemény volt, szó se róla, de mondjuk meg tudtam csinálni, mert egyedül éltem. Tehát, hogyha már család van, akkor kicsit sokkal nehezebb, de tényleg nem voltam beteg, tehát az embernek megvan a vitamin bevitele. De mondjuk egy ilyen lébőjtkúránál ugyanúgy tud mellette mondjuk dolgozni, vagy akkor úgy van vele, hogy addig otthon marad, mert hogy azért mondom, a koncentráció is nehezebb ilyenkor. Én azt mondom, hogy sokkal könnyebb akkor megcsinálni ezt a kúrát, ha az ember fizikai munkát végez. Fizikai munka mellett lehet, hogy 5-ször annyi levet fog meginni, de biztos, hogy nem lesz olyan éhes, mint hogy ott ül az asztal mellett, és azon jár az anya, hogy hú, de éhes vagyok. SMS számunk 0-39-666, a hallgatókat természetesen Tóth Enikő kérdezte az imént, a napközbent Stefanis Csaba szerkeszti, és mint ahogy említettem, stúdiónkban dr. Zahár Gábor toxikológus és dr. Gajdos Gábor természetgyógyász, akupunktor, sebész, traumatológus, szakorvos. Uraim, jó napot kívánok! Szép jó reggelt! Hát akkor nézzük, definiáljuk, mi is a méregtelenítés, és utána, hogy mire is jó az, hogyha valóban jó.
például mi ma éjjel az osztályon méregtelenítettünk, volt egy fagyáló mérgezett betegünk, akit meg kellett dializálni, egy vesepótló kezelést kellett nála végezni, azért, hogy a benne lévő fagyálót, illetve a bomlás termékeit a dialízis kezeléssel tulajdonképpen eltávolítsuk belőle, és ez a szakmának abszolút része. Én ezt abszolút méregtelenítésnek hívom, de más méregtelenítési meghatározásokat én legalábbis toxikológusként nem ismerek. Mondja Zahár Gábor. Mit szól ez dr. Gajdos Gábor? Igen, hát azt gondolom, hogy a méregtelenítés, mint alternatív gyógyászati fogalom félre van értve, és egészen más. Tehát természetesen nem arról van szó, hogy feltételezzük az emberekben valóságos mérgek lennének, hiszen hát akkor betegek lennénk, vagy nem élnénk már túl. Itt arról van szó, hogy az alternatív gyógyászati megfogalmazás úgy szól, hogy próbáljunk eltávolítani minden felesleges anyagot a szervezetből, amire nincsen szüksége. Itt beszélhetünk salakanyagról, és beszélhetünk akár feleslegben raktározott tartalék tápanyagokról. Ugye az emberek azt hiszik, hogy mérgeket távolítanak el a szervezetből, de hát mi az, ugye a méreg az eleve egy tágfogalom. De bármi lehet méreg tulajdonképpen, hiszen orfilia, ugye a modern toxikológia azt mondta, hogy dózis teszi a mérget. Szóval gyakorlatilag nincsen olyan szer, aminek ne lenne mérgező adagja, legfeljebb azt a mennyiséget nem tudjuk megenni, hogy mondjuk 5000 g per tesőkilogramnyi anyagot kell belőle bevinni, hát ez lehetetlenség, az már inkább agyonüt bennünket. De azt gondolom, hogy ebből a szempontból, és amiről itt kollégám is beszélgettünk itt a felkonfok alatt, hogy a történet nem szól másról, mint az egészséges életmódról. Szóval, és ezt alapvetően, ezt az egész történetet azért az üzlet szempontjából nagyon meglovagolták, és nagyon-nagyon hiszékenyek az emberek, és egy csomó trükknek bedőlnek magam igazságügyi szakértőként. Sok ilyen méregtelenítő, lábfürdős, egyéb más van lábtapasz, a múltkor azt ilyen őssejt stimuláló gyógyszertől kezdve a poloskavész tartalmú szereket már magam is szakértettem, és ezek általában fatálisan végződtek ezek a történetek. Szóval az emberek mindent elhisznek, és itt viszont óriási nagy szerepe van a médiának. Szóval az nagyon-nagyon-nagyon akár negatív irányba is népnevelő hatással bírhat, és elnézést a népnevelő szóért, de itt én azt gondolom, hogy ez jelentős befolyásoló tényező. Inkább néptájékoztató, vagy népnevelő jellege lenne a napközbennek is ma itt, és mostanában nagyon mérges vagyok, mit tegyek, kérdezi egy hallgató. Jó, hogy működik a humor, lehet, hogy az is méregtelenít, de vissza a tényhez. Az orvosok szerint a legjobb méregtelenítés jó drága gyógyszerrel működik csak. Ugye ez egy kicsikét szkeptikusabb vélemény. Az, hogy mi nem méregtelenít, nem hír, az lenne hír az orvosoktól, hogy mi méregtelenítés. Ne feledjük, a méregtelenítés a lelki járuléka igenis jó hatással van az emberre. Tehát, Gajdos doktor, lehet lelkileg valaki magát ráveszi arra, hogy hoppá, ha elmegyek fizikálisan méregteleníteni, akkor minden rendben lesz. A méregtelenítésnek az abszolút összetett pozitív hatása az igazából akkor nyilvánulna meg, hogyha valaki képes lenne elvonulni mondjuk egy hétre, 10 napra, kiszakadni abból a környezetből, ahol egyébként él és dolgozik, ahol sok stressz éri, ahol képes megváltoztatni legalább arra az rövid időtartamra az életmódját. De tulajdonképpen, amikor bőjtáborba megy valaki, ugye akkor ezt valósítja meg, és ugye ennek két fontos hatása van. Az egyik az, hogy ez a környezetváltás, ez hát olyan, mintha nyaralni mennénk, csak ugye még életmódbeli feladatokat is ránk erőltetnek ilyenkor, most a erőltetés jó értelmében. De ez csak akkor, vagy mikor hazatérek, már nyugodtan eltek bármit, hát akkor nincs értelme. Igen, mondanám tovább még, mert a másik nagyon fontos az, hogy az emberek nagy része ugye úgy van, hogyha egy étkezést kihagy, vagy elcsúszik, akkor már éhen akar halni, nem bírja, rosszul érzi magát. Ehhez képest egy óriási teljesítményt jelent, és egy pozitív hajtóerőt az, hogy ha végig tud csinálni egy 7 vagy 10 napos lébőjtkúrát úgy, hogy kiderül, hogy nem hal bele, kiderül, hogy sokkal fittebb lesz, jobb lesz a közérzete, mert azt gondolja, hogy ez kivihetetlen. Tehát egy komoly akaraterő próbát is jelent, ami végül is egy pozitív megerősítése a személyiségének. Tehát igazából ugye ezt is szoktuk mondani, hogy egy méregtelenítés az testi-lelki megújulást eredményez. Hát ehhez persze az kell, hogy az embernek módja legyen így elvonulni egy kicsit a
világ gondjaitól. Vagy elvonul, vagy nem. Van lelki-testi méregtelenítés, megtisztulás? Én azt gondolom, hogy lelkileg az ember föl tud töltődni, de nem kell feltétlenül szerintem elvonulni. Hogyha az ember erőt vesz, magán életmódot vált, ami persze nem azt jelenti, hogy akkor most több 10 000 forintos, 100 000 forintos kúrákon vesz részt, ezt nyugodtan ebből a szempontból otthon is csinálhatja, csak ezzel egyetlen egy gond van, hogy ezek időnként veszélyesek tudnak lenni. Kérdés, hogy mondjuk egy lébőjtkúrára mindenki alkalmas-e. Szóval vannak olyan krónikus betegségei és így tovább, amiben esetleg egy lébőjtkúrába bele is halhat ebbe az egész történetbe. Szóval nagyon-nagyon fontos az, hogy mielőtt bárki mondjuk ilyenfajta, és én hagyd ne használjam a méregtelenítés szót, mert az hagy maradjon meg. Van alternatívák? Nem tudom, hogy magyarban van-e, de hogy maradjon meg ez a toxikológusoké, akik valójában mérgekkel és mérgezett embereket próbálnak méregteleníteni megfelelő gyógyszerekkel, hiszen vannak antidótumok, vannak elátképző gyógyszerek, testen kívüli idézőjelbe tett méregtelenítő technikák is, ezek a napi orvostudomány részei. Azonban, hogyha ezek a fajta természetgyógyászatban jelenlévő és méregtelenítésnek nevezett dolgoknak lenne olyan fajta hasznuk, amit az orvostudomány is elfogad, akkor ez része lenne a mi szakmánknak. Nem része a szakmánknak. Ugye ettől a pillanattól kezdve én azt mondom, hogy valami másfajta szót kéne erre az egészre kitalálni, szerintem életmódváltás, egészséges életmód, és akkor nem dőlnének be az emberek a méregtelenítési trükköknek, mert szerintem ezeknek egy jelentős részének semmiféle érdemi haszna valójában nincsen, de van, valaki meggazdagodik ebből az egész történetből, méghozzá jócskán meggazdagodik, és önmagába véve ettől még az illető nem fogja magát jobban érezni, de nagyon fontos dolog, hogy valaki eljusson odáig, hogy igenis életmódot kell váltanom, egészségesebben kell élnem, egészségesebben táplálkoznom, mozognom, és bizony ez egy jelentős lelki pozitívum is jár együtt, már az elhatározás is a kivitelezi, akkor azt gondolom pozitívan kerül ki belőle, de ez nem méregtelenítés. Az életmódváltás tehát abszolút lehet egyfajta alternatíva. SMS érkezett 0-39 idézem, tárgyilagosan nem fair, ha az orvosok szidják azt a természetgyógyász iparágat, amelyik nem viszi utaztatni őket a Bahamákra, mint a gyógyszergyártók. A gyógyszereknek is nagy az üzleti háttere, tehát az orvosok csak ne prédikáljanak vizet, hiszen bort isznak. No comment, de a vélemény elhangzott. Igen, ha szabad az előzőekre reagáljak, itt tulajdonképpen elhangzott ugye az, hogy nem veszélye, bocsánat, igen, a veszély a méregtelenítésnek. Teljesen egyetértek vele, tehát természetesen végezhet mindenki bőjtkúrát. Van egy csomó anyagcserebetegség azonban, ahol saját szakára veszélyes lehet, megfelelő megfontolások mellett bizonyos összetevők, tehát nyilván nem arról szól, hogy mindenki ugyanazt a méregtelenítő sablont végzi. Most, bocsánat, én maradok a méregtelenítés kifejezésnél, de hát végül is mindegy, lehet tehermentesítésről, sok mindenről beszélni. A helyzet az, hogy a 97-es természetgyógyászati törvény, ugye ez az egészségügyi törvényhez kapcsolódóan született meg, hozott egy olyan megfogalmazást, hogy mely alternatív gyógyászati módszereket kivégezhet. És létezett egy olyan szakvizsga, posztgraduális képzés, hogy méregtelenítési eljárások. Ez kifejezetten orvosi diplomához kötött továbbképzési forma volt. De nyilván akkor is megosztott volt az orvostársadalom is ebben. Hát ebben mindig megosztott, az alternatív gyógyászatnak ugye igazából meg kéne találni az arany középutat. Vannak olyan komponensei, amikkel nagyon jó ki lehetne egészíteni a hagyományos, ugye Magyarországon akadémiai vagy evidenciákon alapuló orvoslásnak hívjuk. De nyilván nem szabad csak a végletekben gondolkozni, sem abban, hogy egyik alternatív gyógyászati módszer sem jó. Tehát van, aki még a ismert gyógyteákról is azt mondja, hogy felesleges ilyeneket inni. De azt mondja, hogy véglet, bocsánat, az nem véglet, hogy azt mondom, hogy jöjjön, méregtelenítjük, és aztán mégsem történik semmi, bár hit benne lelkileg, vagy érszében azt hiszi, hogy történt, aztán ugye Zahár doktor mondta, hogy azért nem árt előtte például megvizsgálni belgyógyászat és stb., mert akár nyilván akaratlanul árthatunk is. Persze, a felelősség az elsősorban azon van, aki vállal ilyen kúráknak a vezetését. Tehát nyilván az egy fontos dolog lenne, hogy a megfelelő képesítés meglegyen erre. Tehát orvos legyen, olyan orvos, aki megismerkedett a különböző méregtelenítési technikákkal,
ahhoz, hogy ezt a szakképesítést meg lehessen szerezni, ehhez azért komplex belgyógyászat és egyéb kérdésekkel bíró vizsga volt, orvos egyetemhez kötötten, tehát sajnos kevés ilyen kollega van, és teljesen igaz, hogy vannak ennek veszélyei, hogyha olyanok csinálják, akik ebben csak részlegesen járatosak, tehát olyan természetgyógyászok, akiknek nincsen egészségügyi végzettsége, vagy nincsen orvosi diplomája, mert egy orvos el tudja dönteni, hogy vállalható-e annál a paciensnél az a kúra, amit ő szeretne, vagy amit kigondolt, vagy sem, vagy vállalható-e a felelősség, hogy őt végigvezessük, vagy sem, vagy el kell küldeni, kivizsgálni, vagy azt kell mondani, hogy nem lehet csinálni. Hát nálunk is nem egyszer előfordul, hogy nem javasoljuk a paciensnek, hogy megtörténjen az a kezelés, amire ő egyébként oda jelentkezik. Tehát, vagy amit ő eltervezett magának. Tehát akkor, ugye olvastam több nyilatkozatát Izár doktornak is, ugye azt mondta több helyütt, és részben itt is elhangzott most nemrég, hogy tulajdonképpen átverés az egész. Jelentős része. Én azt gondolom, mert egy életmódváltás az nem méregtelenítés. Szóval magát a szót degradáljuk le ezáltal. Ez egy szakmai történet. Egy nehézfém mérgezetnél ott olyan kellátképző gyógyszereket alkalmazunk, ami. Tegnap fölhív egy úriember telefonon, mondja, hogy neki történt egy ilyen sötét hátterű vastagvércseppes mikroszkópos vizsgálata a véréből, és kimutatták, hogy rengeteg nehézfém van benne. Mondom, biztos, hogy akkor akkumulátorral dolgozik. Szóval nem, ő egy ingatlan közvetítőben ül és irodai munkát végez. Mondom, akkor magyarázzam meg, hogy honnan kerül a szervezetébe ez a rengeteg nehézfém. Azt nem tudja, de azt mondták, hogy menjen el, és méregtelenítesse magát, mert bizony-bizony neki kellátképző gyógyszereket kell szednie. És ez megint egy őrület, ez a történet, hogy ez olyan, mint az autizmus és az oltásoknak a kapcsolata, és az amalgámtöméssel kapcsolatos hisztik, amikről már mind-mind kiderült, hogy ez alapvetően így, ahogy van, nem igaz. Na most ettől a pillanattól kezdve én úgy gondolom, hogy a szakmának ezt már végre föl kellene vállalnia, mármint az orvosi szakmának, hogy tegyen ebbe az egész történetbe rendet, és az a 97-es természetgyógyászati törvény, amiben ez a méregtelenítés szó szerepel, én azt gondolom, hogy ez szakmai szempontból nagyon rossz. Ezen a törvényen változtatni kell, hiszen a méregtelenítés szónak annak alapvetően megvan a meghatározása toxikológiából. Egy mérgezett betegnél ennek a kezelését jelentheti, de nem egy idézőben nem mérgezett betegnek a különböző mindenféle praktikumok által történő vízhajtását, széklethajtását, lébőjtkúráját, kaukázusi gomba használatától kezdve, na hát az meg aztán a dolgoknak a ne további, ez a lugosításos baromság, amit itt az emberek kitalálnak, hát szóval... Apropó emberek kitalálnak, ugye, egy SMS ezzel összecseng. A baja az, idézem, hogy az emberek általában orvos nélkül méregtelenítenek, internetről szerzik az infókat, mindenféle csodaszert megvásárolnak, hisznek, és aztán akaratlanul ártanak maguknak. Nyilván az orvos nem akar, de akaratlanul okozhat bajt. Tehát akkor megint csak a hiszékenységnél vagyunk? Vajdos doktor, mert hogy önök, most nem mondjuk, valljuk be, ön is alkalmazza, járnak önös betegek, méregtelenít. Tehát itt nyilván kiderült, hogy a stúdióban pro és kontra érvek hangzanak el, és ez így jó, mert hogy vitatárgya volt és maradt. Tehát mit mondanak a betegek, és nem a reklámhelyen nyilván, amikor túl vannak egy kúrán. Tényleg jobban érzem magam, láthatóan, elvégeznek egy újabb belgyógyászati vizsgálatot, kiderül, hogy hoppá, tényleg hát jobban bármilyen egyéb azelőtt mondjuk beteg rész. Tulajdonképpen itt a helyzet az, hogy mindig az a kérdés, hogy miért kezd valaki bele egy ilyen kúrába. Miért gondolja azt? Miért jön el egyáltalán oda, hogy megkérdezze, hogy ezt most csinálja, ne csinálja, mit csináljon, hogy történjen. Ezt olvasta, azt olvasta, tényleg rengeteg mindent lehet olvasni, internettől, könyveken át minden. Ha megfelelő esetben történik ez a kezelés, akkor itt jön pontosan az, ami a evidenciákon alapuló orvoslás és az alternatív gyógyászat közötti különbség, hogy ugye a hagyományos gyógyításban ott laboratóriumi eredmények, kettős vak, randomizált próbák, tehát össze kell tudni vetni a kontrollcsoportot. Na most itt tudom én egy béltisztító, vastagbéltisztító kezelésnél, ami egy átmosást jelent, egy kitisztítást jelent, annál ugye nem lehet placebo kezelést csinálni, mert azt a vendég érzi, hogy történik vele valami, vagy nem történik vele valami. Az alternatív gyógyászat az a tapasztalatokon alapul. Tehát azt veszi figyelembe, hogy adott problémakör után mit mondanak a vendégek.
Na most... Persze ez komoly tapasztalattal és felelősséggel jár. Nyilván mind a kettő megvan, úgyhogy ezt Isten ments, hogy kétségben van a bárki is. Itt megint csak a tények és a hiedelmek harcát vívjuk? Mi használjuk ezt a vastag béltisztító idézőjelbe kezelést polietilenglikol oldattal, a vékony bélben levezetett szondán keresztül bélmosást végzünk azért, mert a vékony bélből felszívódó gyógyszerek és bizonyos növényi termékek toxikus esetben kimoshatóak. Pont. Ezt az 50-es években kitalálták a sebészek, a vastagbélműtét előkészítésére használták, ma a toxikológia használja, de az, hogy valakivel itatgatnak ilyenfajta dolgot, és aztán bocsánat, hogy mondok, kifossa magát, és utána rááll a mérlegre, és könnyebb lesz 3 kilóval, ez valószínűleg ez így fog megtörténni, meg ez égett a világon semmi haszna. És ettől elhiszi, hogy ő jobban van. Persze, hát kijönnek a gázok, kicsit fittebb, vagy mondjuk egy lébőgykúra után valaki lefogy mondjuk 8-10 kilót, nem fognak annyira fájni az ízületei, ez már előnnyel bír, mert ugye 150 kilóból lement 140 kilóra, és így több, és így több. Csak hát ezeknél azt gondolom, ilyen reális közlésekre van szó, és nem átcsúszni a másik oldal, hogy ez majd tulajdonképpen csodát tesz. Ugyanakkor a lelki oldal az nagyon fontos. Én azt gondolom, hogy aki elhisz, hogy ezek a dolgok segítenek, az már esetenként egy félgyógyulást jelent. Minden betegségben ezt mondják. Abszolút. Ugye, és ez nagyon-nagyon fontos. Csak ne felejtsük el, valakit meg lehet úgy is győzni valamiről, hogy az egésznek nincsen szakmai haszna, de a mosolyommal, a jó föllépésemmel, a jó öltözöttségemmel mindez egy elhihető történetté válik, és ezzel élnek vissza borzasztó sokan, és erről szól az internet a jelentős része, hogy ezek milyen fantasztikus csodát tesznek, és az emberek sajnos hiszékenyek, mert a fehérköpenynek még mindig van egy olyan fajta misztériuma, hogy alapvetően ugye a fejünk fölött glólia lebeg, mi 10 centivel a föld fölött lebegünk, és ezt el kéne egyszer és mindenkorra felejteni. Mi pont ugyanolyan emberek vagyunk, mint bárki más, mi orvosok, bizonyos szakmához értünk, nagyon magas szinten értünk, de ez nem azt jelenti, hogy ezzel a fajta ilyen misztériummal valakit félre lehetne vezetni, mert ez bűn. Valaki írta is, hogy tulajdonképpen egy ezoterikus diskurzus is lehet belőle. Más azt írja, idézem, 039.665 SMS szám, józan paraszti észsel is belátható, hogy a savasító ételek, kávé, alkohol, hús, cukor mellőzése, több lugosító zöldség fogyasztása, hidrogénkarbonátos gyógyvízkúra után az emberek többségének sokkal jobb a közérzete, kevésbé fájnak az izületei, ritkábban van refluxos rohama, stb. Tehát, ha nem is tudjuk bizonyítani, de van alapja a sok évtizedes megfigyeléseknek. Ha szabad erre most reagálják. Ugye a lugosítás az valóban egy ilyen misztikus kifejezés, rengetegen jönnek, és hát nagyon összekeverik a két dolgot. Összekeverik, amikor savas, gyomorégéses tünetei, refluxos panaszai vannak, összekeveri erre adott kezelést a lugosítással. Tehát ami lugos vegyhatású, legyen az gyógyszer, most neveket nem mondunk, de gyógyszer, az megköti a gyomorban képződő savat, a regurgit, tehát a nyelőcsövet ingerlő gyomorsavat, és ezáltal megszűnik. De onnantól kezdve ott közömbösíti egymás mással meg a lug. Tehát az nem fog lugosítani. Lugosítani a szervezetet olyan termékekkel lehet, amik lebomlás és felszívódás után más vegyhatást eredményeznek. Tehát a zöldségfélék fogyasztása, kicsit nagyobb mennyiségben való fogyasztása, az ilyen értelemben valóban a szervezetet némileg lugosabb irányba tolja el. És hát valakit humorosan megjegyzi, hogy lugosítás, sok borra pálinka. De hát nyilván erről sokkal komolyabb. Ez azért így nem igaz. Nyilván ezzel remélem te is tisztázod, hogy a szervezetünk egy viszonylag szűk pH értéken belül tud mozogni. Ha az én pH-m fölmegy 752-re, mert ellugosodok, annak már vannak élettani tünetei, ugyanúgy, mint a savanyú irányban, 735 és 745 közötti pH-n működik a szervezetünk, és ezen belül nem tudunk úgy játszani, hogy most akkor ellugosítom magam, és fölmegyek 752-re, azt úgy hívják, hogy betegség. Persze. Szóval alapvetően ezért ez is egy sarlat, hogy lugosítunk. Mi a túrót akarunk. De honnan eredte? Hát mit tudom? Vagy honnan ered? Hát ez tele van a világ ilyen baromságokkal, meg az emberek hisznek. Azt kell, hogy mondjam, hogy lugosítunk. Hát semmi értelme nincsen. Valaki megiszik nátronlugot, az ellugosítja magát, és lesz olyan a pH-ja, és abba bele is halhat, mert hemolizálni fog, ő ugye szétesnek a vörésvérsejtjei, veselégtelenné válik, és így tovább, és így tovább. Szóval
a szervezetünkkel nem lehet játszani a végtelenség. Ezt nagyon jó lenne, ezt elfogadnánk, és az embereket nem butítanánk ilyen dolgokkal, hogy akkor majd lugosítunk. Persze, hát együnk sok zöldséget, abból alapvetően baj nem lesz, ez tagadhatatlan. Sokan a C-vitamint javasolják. Persze, hát ki fogjuk pisilni a felesleget belőle. Úgyis, de ettől még nem fog változni érdemben, én azt gondolom, a szervezetünknek úgy a kémhatása, hogy ez bármiféle olyan fajta hatással legyen. Szóval ez egy megdöntött, tudományosan megdöntött tény, akkor már legalább itt a rádió nyilvánosság előtt nem mondjunk butaságokat. 9:10 fél perccel, mindjárt hírek, de azért zárjuk azzal, amivel kezdtük. Méregtelenítés létezik, nem létezik. Ki mit mond még egyszer egy-egy mondatban, dr. Gajdos Gábor? Én azt gondolom, hogy alapvetően, és majdhogy nem legfontosabban a elnevezésben van a legnagyobb különbség, nézetkülönbség közöttünk, legalábbis most itt a Zahár doktorral folytatott beszélgetésben, mert én is azt gondolom, hogy az életmódváltás a legfontosabb, hogy most ezt a toxikológia ragaszkodik a méregtelenítés kifejezéshez, hogy szeretné, hogyha ez csak az ő dolga lenne, hát ezen nem múlik. Ugye, Zahár doktor? Életmódváltás. Közös nevezőt találtunk ebben. Üzlet vagy sem? Üzlet. Baromi nagy. Soha nem szállnék bele. Üzlet, de nem gondolom, hogy akkora. Értem. Jó. 9:10 fél perc, már másfél perccel. Köszönöm, hogy itt voltak, doktor urak. Köszönjük szépen. Hírek itt napközben.